Akkor sok szeretettel köszöntök mindenkit. Om Shanti and good evening to everyone. Om Shanti és mindenkinek jó estét. So very warm welcome to everyone to this lecture, which is on the subject of making a personal relationship with the source of power. Mindenkit szeretettel üdvözöl ezen az előadáson, aminek a címe, hogy hogyan teremtsük meg a személyes kapcsolatot az erőforrásával. So first of all, we have to look at some terminology and define our terminologies. Sorry, once again, because I was just... Yeah, is everybody comfortable? You can move more towards the middle. Lehet hallani a mikrofont, mert itt jelezték, hogy nem hallanak. Hátul is lehet hallani? Is this working? Angolul értenek egyébként? Értenek angolul? Like that is better? Yeah. Okay. So, let me reiterate that we're going to be talking about making a personal relationship with the source of power. Tehát arról fogunk beszélni, hogy hogyan lehet megteremteni a személyes kapcsolatot az erőforrásával. And so we need to look at terminology. What exactly do I mean with personal, relationship, source and power, those four things? Először is meg fogjuk nézni, mit jelentenek ezek a szavak, személyes kapcsolat az erőforrásával. Mit akar? We do have relationships with people, with places and with things. Kapcsolatunk van az emberekkel, helyekkel, tárgyakkal. And just put this like this. When you have a relationship with a thing, it's gives you happiness, and maybe you depend on it, like your car, or some special item that you feel is very important for you, but itself doesn't have a relationship with you. Amikor valamivel kapcsolatunk van, akkor általában ez boldogságot ad, legyen ez egy tárgy vagy egy hely, de mi nem adunk ezáltal annak a dolognak boldogságot. It's not totally true, because with physical objects there is a kind of energy flow that takes place, so that physical object takes on some of your vibrations, some of your, something about you goes into that thing that says it's yours. Ugyanakkor ez az állítás nem teljesen igaz, mert a tárgyakkal van kapcsolatunk, a tárgy és közöttünk is elindul egyfajta energiaáramlás, a vibráció áramlása, és a tárgyak is érzékelik a vibrációt, amit mi kibocsájtunk, kisugárzunk. Have you experienced that? Ezt megtapasztaltátok? And especially say you have something like maybe you have a necklace or a ring and you've had it for 30 years, 40 years, and it's just part of you. Például, ha van egy nyakláncunk vagy egy gyűrünk, akkor azzal kialakul egyfajta kapcsolatunk. Then places, you may have somewhere that you go to. For example, there are people who have an ancestral village that they may be not living there, but it's there in their family, and you have a very deep relationship with it. Például, hogyha embereknek van valamilyen kapcsolata egy olyan hellyel, ahol az ősök éltek, azzal is van egy mély kapcsolat. And then people, obviously people are very important for us. És természetesen az emberek is nagyon fontosak számunkra. The people that we have the closest connection with, these are our blood relatives. Akikkel a legszorosabb kapcsolatunk van, azok a vérszerinti rokonaink. And even if you don't see someone, your sister, your brother, for years and years, or you get separated, when you come together, you're not strangers, it's totally connected.
Amikor valakivel nem találkozunk hosszú-hosszú éveken keresztül, akkor nem érezzük úgy egy több éves találkozás után, hogy ők idegenek, hanem érezzük azt a mély kapcsolatot velük. Because of that blood relationship, you can never be really cut off. És a vér szerinti kapcsolat miatt igazán nem is tudjuk önmagunkat elvágni azoktól a kapcsolatoktól. Now, the strongest relationship is a relationship with a person, because that person has an independent and very conscious relationship with you. A legszorosabb kapcsolat mindig egy személlyel alakul ki, mert ez egy tudatos függő kapcsolat, ami kiépült. So when we're talking about a personal relationship, it's I, the person, having a relationship with you, but another person. Tehát amikor egy személyes kapcsolatról beszélünk, akkor én, a személy, kialakítottam egy kapcsolatot azzal a másik személlyel. So when we're talking about having a personal relationship with the source of power, then we need to know the source of power is a person or a thing. Ahhoz, hogy kialakítsuk a személyes kapcsolatot az forrással, először is tudnunk kell, hogy ez a forrás, ez egy dolog, vagy pedig egy személy. Now one source of power would be the electricity generating station. I'm sure you don't have a relationship with that other than through your electricity bill that you have to pay. Tehát ugye az egyik kapcsolat persze az erőforrásával lehet az elektromos műveken keresztül is, de hát ugye ez nem egy olyan személyes kapcsolat, amire ő gondol. Kialakul a kapcsolat az, hogy kifizetjük a számláinkat. So we're not talking about the electric power, we're talking about some other kind of power. Tehát ő most nem az elektromos erőről beszél, hanem valami más erőről fog beszélni. So when we say personal relationship with a source of power, we're talking about some sort of a power, which is some sort of a person. Tehát amikor arról beszélünk, hogy az erőforrás, akkor egy olyan dologról beszél, ami olyasmi, mint egy személy. So there isn't anyone that you know, or even that you don't know, who you would say that person is the source of power for me. Nyilván nem ismerünk senki olyat, akire azt mondanánk, hogy igen, te vagy az erőforrás a számomra. I mean, there may be people you say, if that one loves me, then I'm okay. So they're a kind of a source of love. Persze lehet egy személyes kapcsolat, amiben azt mondjuk, hogy ha te szeretsz engem, akkor te válsz számomra a szeretet forrásává. For some people, they have very, very powerful relationship with their dog. That my dog is very loyal to me, and my dog will always be faithful. So that's a source of some kind of a security. Például, ha valaki érzi, hogy a kutyája nagyon hűséges, akkor úgy érzi, hogy ez egy biztonságot ad neki, tehát az a kutya válik a biztonság forrásává számára. But a source of power is actually something much higher. De az erőforrás ennél sokkal magasabb szinten van. So if you're thinking about yourself, okay, power. What sort of power do I need? What sort of power do I get? And what exactly is that? It's not electric power, it's spiritual power. Tehát amikor arra gondolunk, hogy erő, akkor milyen erőre van szükségem, mi az, amit szeretnék megkapni, tehát, hogy mondta, ez nem egy elektromos erő, hanem egy szellemi erő. So that means we have to look at what is exactly spiritual power, physical power, emotional power, social power, financial power. There are many different kinds of powers. Nagyon sok típusú erő van, lehet szellemi erő, lehet fizikai erő, lehet valamilyen társadalmi erő, és lehet a pénzügyi erő is. So your source of financial power would be your job or some benefactor or your bank, your stockbroker, but that's not the one we're talking about here.
A gazdasági erőforrás az lehet a saját munkánk, vagy éppen a bankszámlánk, vagy valamilyen broker. And what exactly do we mean by spiritual power? De mit értünk a szellemi erő alatt? The spirit means something which is to do with the soul, something which is beyond the everyday tangible reality. Tehát a szellem valami olyasmi, ami túl van a mindennapi realitáson, ami megfogható, ami érzékelhető. Sometimes when people are just desperate because everything is not working and they turn to God and they say, give me strength. Néha az emberek, amikor kétségbe esett szituációban vannak, akkor Isten felé fordulnak, és azt kérik tőle, hogy adjál nekem erőt. Have you ever experienced something like that? Valaha is tapasztaltatok ilyen helyzetet az életetekben? So we're really talking about that kind of power. Tehát most mi erről az erőről fogunk beszélni, erről a típusú erőről. So now, what do you need spiritual power for? Miért van szükség szellemi erőre? You know, the self that we are, we usually use physical power for everything. Általában énként fizikai erőt használunk mindenre. But when the physical power no longer functions or is no longer able to provide what we want, that's the time when we look beyond physical power to spiritual power. Amikor a fizikai erő többé nem működik úgy, ahogy mi szeretnénk, nem tudjuk elérni a fizikai erő által azt, amit szeretnénk, akkor nézzünk azon túl, és keressük a szellemi erőt. You know, sometimes, occasionally in life, we have to face very difficult challenges. Néha az életünkben nagyon nagy kihívásokkal kell szembenéznünk. People who talk about stress, they say that the most stressful thing is getting married and then getting divorced. Amikor az emberek a stresszről beszélnek, azt mondják, hogy az élet legstresszesebb dolga megházasodni és aztán elválni. Or standing up in front of people with a microphone and talking to them. That's supposed to be really stressful. Actually, it's not too bad. Vagy például, amikor az ember egy mikrofonnal nagy tömeg előtt áll és beszélnie kell, de ez valójában nem is annyira stresszes. You know, if you're used to it, it's just like same as you're talking to another person. Ha ezt megszokjuk, ezt már többször csináltuk, akkor ez olyan, mint hogyha egy személyhez beszélnénk. Have you ever been betrayed? Valaha is éreztük ezt, hogy kihasználnak. Experienced that? That's very difficult. Az egy nehéz dolog. You know, so you really need strength when you have been betrayed. Tehát akkor nagyon sok erőre van szükség egy ilyen helyzetben. Because you put your trust in someone or something and it failed you, so that makes you feel really bad. Tehát nagyon rosszul érezzük magunkat, amikor valakiben nagyon bíztunk, és az kihasznált minket. And the bad feeling that you have is a psychological pain, and you can even call it a spiritual pain. Ezt lehet pszichológiai fájdalomnak, de akár szellemi fájdalomnak is nevezni. But then you have to deal with it. De ezzel valahogy foglalkozni kell, meg kell oldani. So you have to find an inner strength inside yourself, and maybe it's not there. Ehhez meg kell találni a belső erőt, hogy ezzel foglalkozni tudjunk, de lehet, hogy nincs ott bennünk ez az erő. So then you need to find some strength which is out there somewhere. Ezért azt az erőt meg kell találni valahol, ami rajtunk kívül van. Sometimes you may have a very big challenge to do with your health. Néha nagy kihívások vannak a saját egészségünkkel kapcsolatban.
you know, you may get a very big illness, or you may go to the doctor quite innocently and he says, well, sorry to say, but you have 1 month to live. Valaki nagyon betegen elmegy az orvoshoz, és azt mondja az orvos, hogy sajnálom, de azt kell mondanom, hogy 1 hónapja van. That's like somebody drops a bomb on your head. Ez olyan, mintha valaki bombát dobna ránk. But it happens, you know. De ez megtörténhet. And it happens to quite a few people. És ez elég sok emberrel megtörténik. Usually concerning something like cancer. Például egy olyan betegség, mint a rák. Because cancer, you think you're fine, you got some small problem, and they tell you it's over, you know. Ugye azt gondoljuk, elmenjük az orvoshoz, hogy csak egy kis problémánk van, és az orvos azt mondja, hogy nem, mindennek vége. Because it's a very hidden illness. Ez egy nagyon rejtett betegség. And so when you get a message like that, then you really need strength to deal with that piece of information. Ilyen üzenetet vagy információt kapunk, akkor nagyon sok erőre van szükségünk, hogy ezzel megbirkózzunk. Or, you know, something really big happens to one of your children. Many of you would have children, yeah? Biztos a többségeteknek van gyereke. Ha valami nagy dolog történik a gyermekkel, so that's a big deal. Az is egy nagy dolog. Or someone very, very close to you, they die, they leave their body. Vagy valaki, aki nagyon közel áll hozzánk, elhagyja a testét, meghal. And they have been very, very important for you for many, many years, and then all of a sudden you're alone. Valaki, aki nagyon fontos volt számunkra, hosszú-hosszú éveken keresztül, és aztán ott maradunk egyedül. So, you know, there's many things that happen to us in life that cause us a big difficulty, and we really need strength at such a time. Tehát sok dolog lehet, ami nehézséget okoz az életünkben, és ahhoz, hogy azokkal megbirkózzunk, erőre van szükség. And it's not muscular strength, you know. Tehát ez nem az izmoknak az ereje. It is really what we call inner strength or spiritual strength or power of the soul. Ez tulajdonképpen a belső erő, a szellemi erő, vagy a léleknek az ereje, így is lehet nevezni. So now where are we going to find that? És hol fogjuk ezt megtalálni? So usually this is coming from a source which is outside ourselves, and even you can say outside the known universe. Mondhatjuk azt is, hogy ez a forrás, ahol ezt megtaláljuk, ez rajtunk kívül áll, és túl az univerzumon. Now, you know, that's very mysterious. Ez nagyon misztikusan hangzik. You know, what we're talking about here is God. Akiről most beszélünk, az Isten. You see, who is, we don't know, a someone, or a something, or an energy, or what? Micsoda, kicsoda ő, egy energia, egy valaki, vagy egy valami. You see, they say God is spirit. Azt mondják, hogy Isten a szellem. And spirit is something that you can't see. És a szellem valaki olyan, vagy valami olyan, amit nem láthatunk. So then they also say, well, God is invisible, definitely. Azt mondják, hogy Isten láthatatlan. So then the question is it possible to have a personal relationship with someone or something so intangible and so mysterious? A kérdés fölmerül, hogy vajon lehet ez személyes kapcsolat valaki olyannal, aki ennyire láthatatlan, meg érinthetetlen. So then you have to ask yourself, well, do I believe that there is such a thing as God? Ezért az első kérdés, amit föl kell tennem, hogy hiszek abban, hogy létezik Isten.
because there isn't any proof, you can say. There isn't any scientific proof. Mert ebben nincsen semmilyen tudományos bizonyítás vagy bizonyosság. So you either think there is, or you think there isn't. Vagy azt gondoljuk, hogy igen van, vagy azt gondoljuk, hogy nem, nincs. And that's something that you discover inside yourself, whether you think there is or whether you think there isn't. És ez valami olyan dolog, amit mindenkinek önmagában kell felismerni, hogy vajon hisz abban, hogy Isten létezik, vagy nem. I remember not very long ago I was in Russia talking about these things, and people there said to me, well, I was raised to be atheist. They didn't say I am atheist. Nem olyan régen Oroszországban voltam, és hasonló témában tartottam előadást, amikor az emberek azt válaszolták, hogy minket úgy neveltek, hogy ateisták legyünk. Nem azt mondták, hogy mi ateisták vagyunk, hanem minket arra neveltek, hogy ateisták legyünk. So it seems that this is something that's deeper or beyond your education or your conditioning, your social conditioning. Ez úgy tűnik, mintha ez túl lenne az oktatáson, vagy a társadalmi elvárásokon, vagy rendszereken. So it's a very subtle thing, but it's not completely intangible. Ez egy nagyon szubtilis dolog, de nem teljesen megfoghatatlan, vagy megérinthetetlen. So now, having a personal relationship with such a one, that's what we're talking about today. Tehát akkor most megnézzük, hogy hogyan lehet ezzel a valakivel egy személyes kapcsolatot kialakítani. So that means it's very private, very personal, very deep on the inside of your being. Ez azt jelenti, hogy ez nagyon privát, ez nagyon személyes, ez a lényünk belső lényével történik. So in the practice that I do, which is called Raj Yoga, we learn that you need to be very conscious of your inner being. Abban a gyakorlatban, amit én gyakorlok, amit Raja Jogának nevezünk, azt tanuljuk, hogy nagyon tudatosan kapcsolatot kell teremteni a saját belső énünkkel. And we call that the soul. Ezt hívjuk, ezt az ént hívjuk a léleknek. And we think that, the self, the actual me, the life force that is me, that's the soul. A lélek az valójában az életerő, az én vagyok. And then there is a relationship between the soul and the source of power. És van egy kapcsolat a lélek és az erő forrása között. So if you want to amplify that relationship or really experience a personal relationship, then you have to have a relationship with yourself first. Ahhoz, hogy ezt a kapcsolatot megerősítsük, vagy egyáltalán kialakítsuk ezt a személyes kapcsolatot, először is önmagunkkal kell kapcsolatba kerülnünk. So now this very interesting question comes from time to time, do you know who you are? Ezért felmerül a kérdés, hogy ismerjük-e önmagunkat. Do you know who you are? Ismeritek önmagatokat? No idea, right? No idea. Nem. Még ötlet sincsen. Because it's such a deep thing, who are you really, really, really? Ez egy nagyon mély dolog valójában megtudni azt, hogy kik is vagyunk valójában. When you're thinking about your identity, you think, well, I'm the parent of these children, I am the child of these parents, I am the citizen of this country, I am the person who works in this organization, I am a person of this profession. This is how we think of our identity. Általában úgy gondolunk a saját identitásunkra, hogy én ennek és ennek a gyermeke vagyok, vagy ennek és ennek a szülője, itt élek, itt dolgozom, tehát a fizikai dolgokra gondolunk.
But you know, all of these relationships that you have, which give you your identity, you could lose them, and then what happens to your identity? De ezek mind olyan dolgok, amiket bármikor elveszíthetünk, és akkor mi történik a saját identitásunkkal? You know, there are some people in this world, they're stateless, they don't have a nationality. A világban van néhány ember, akinek nincsen országa, nem tartozik semmilyen országhoz. Right? So you can't say I am such and such a nationality because you don't have one. Nem mondhatja azt magáról, hogy én ehhez és ez a nemzethez tartozom, mert nem tartozik sehová. I remember encountering someone from Indonesia immediately after that big tsunami that came a few years ago, and they lost everyone in their family and everyone in their village, and their biggest problem was they had no more identity. Emlékszem, valakivel találkoztam Indonéziában nagy cunami után, aki mindenkit elveszített, de elveszített mindenkit a környezetében és abban a faluban, ahol élt, és a legnagyobb problémája az volt, hogy elveszítette a saját identitását. So we take our identity from people, from places, from things. Az identitásunkat helyektől, emberektől, dolgoktól akarjuk venni, vagy kölcsönözzük. And these things that give us our physical identity, we experience them through our sense perceptions. És ezeket a fizikai dolgokat, amik átadják az önazonosságot, az érzékszerveken keresztül érzékeljük. But if you would lose your sight, de például, hogyha elveszítjük a látásunkat, your hearing, vagy a hallásunkat, your sense of touch, az érintés képességét, your sense of smell, a szaglás képességét, and your sense of taste, vagy az ízlelés képességét, that's it. The world is no longer accessible to you. Akkor számunkra a világ többé nem megközelíthető, megfogható. But you still exist independently of your sense perceptions. De továbbra is létezünk, független attól, hogy hogyan működnek az érzékszerveink. So when we're thinking about this subject, we're going in quite deep inside. Who is the me that, for whom these sense perceptions belong? Ki az az én, akihez tartoznak ezek az érzékszervek, az érzékelés képessége? Because you still exist, even if you cannot perceive the material world. Még akkor is létezünk, ha egyébként nem tudjuk érzékelni a fizikai világot, az anyagi világot. So when you start to practice to be what we call soul conscious, you start to come in contact with your deepest inner self. Amikor elkezdjük gyakorolni azt, amit mi lélektudatosságnak nevezünk, akkor a legmélyebb énünkkel kerülünk újból kapcsolatba. See, so it's like that's what meditation is for, going inside deep, deep, deep and make contact with your own soul. Ez, amit a meditációban teszünk, egyre mélyebbre menni és kapcsolatot teremteni önmagunkkal, a lélekkel. Because most of the time our soul or our self, our spirit is oriented to the outside world, the material world. Általában a én, ugye a lélek, az kifele irányítja a figyelmét a külvilág felé. Have you ever seen a dead body? Láttunk már halottat? So that body is there, there's no life. Az a test az ott van, de abban már nincsen élet. You cannot make contact with the person because the person's gone. Nem tudunk kapcsolatot teremteni azzal a személlyel, mert az a személy már elment. You just have
the remains, what's left when the person is gone. Csak az marad, ami ott marad, tehát a holttest, miután a személy elment. And you cannot, have a relationship with a dead body. That's not possible. Tehát nem lehetséges, hogy egy halott testtel kapcsolatot teremtsünk. So what do we do with dead bodies? We have to destroy them. Mit kell tenni azzal a testtel? Ezt megsemmisítjük. But you wouldn't want to destroy a living person. De nem szeretnék elpusztítani vagy megsemmisíteni egy élő lényt, egy élő személyt. That means the person is that spirit which gives life to that body. Az a személy, az a szellem, aki tehát életet ad annak a testnek. So when you're relating to another human being, in reality, it is the inner self relating through your body and through their body to their inner self. Ha kapcsolatot teremtünk egy másikkal, akkor tulajdonképpen a belső énünk teremti a kapcsolatot a másiknak a belső énjével a testen keresztül. So that's a personal relationship with another person. Ez a személyes kapcsolat egy másik személlyel. What do you like about people? Mi az, amit szeretünk egy másik emberrel kapcsolatban? I mean, yeah, you like, they look nice. Igen, szeretjük azt, hogy szépek. They dress very well. Nagyon jól öltöznek. They have a nice house. Szép házuk van. But still, your relationship is deeper than that. De a kapcsolat azért ennél mélyebb. You're interested in their heart. Minket a szívünk érdekel, a szívük, a másiknak a szíve. What kind of mind they have. Hogy milyen a tudatuk. What kind of character they are. Milyen személyiségek. What their values are. Mi az értékrendjük. And if in your personal relationships that person disappoints you, then you have to rethink the relationship. Hogyha egy ilyen kapcsolatban a másik csalódottságot okoz, akkor újra kell gondolni ennek a kapcsolatnak az értékét. They still look nice, they still have a nice house, and they dress well, but you don't like them anymore. Még mindig jól néznek ki, szépen öltöznek és szép a házuk, de már nem szeretjük őket annyira. Because you found a flaw in their soul. Meg kell találni azt az áramlatot a lélekben, ami vonz. Have you experienced that? Ugye ezt megtapasztaltuk már. So, we don't really normally talk about it this way, but when you analyze it, you find that, it is the inner me who's relating to an inner you, and that's what makes the relationship. Általában erre nem gondolunk, és ezt nem analizáljuk, de ez így történik, hogy a belső én az, aki a másiknak a belső énjével megteremti a kapcsolatot. But you know another person by their face, yeah? Megismerjük a másikat, vagy felismerjük az arcán keresztül. But could you recognize that person if they didn't have their face? Fölismernénk azt a szemét, ha nem lenne arca. You think? Yes, they say. Can. Because a person has there's a vibration, there's a feeling that, that's that person. Igen, mert annak a személynek vannak érzései, van vibrációja, és ez alapján azt mondanánk, hogy igen, ő az. There are many things which are very individual about people, like how they walk. Nagyon sok olyan dolog van, ami nagyon egyedi az emberekkel kapcsolatban, például, hogy hogyan mennek, hogyan sétálnak. Or the sound of their voice. Vagy pedig mi a hangjuknak a minősége. But the actual vibration of their being, you can even feel that if you're very sensitive. Hogyha nagyon érzékenyek vagyunk, akkor érezzük a másik lényének a vibrációit, a kisugárzását. And one of the reasons why we do meditation is so that we can increase our sensitivity to the actual person that we are and the other person that we're
having a relationship with. A meditáció egy másik célja, hogy ezt a képességet, az érzékenységnek ezt a képességét fejlesszük. Egyrészt, hogy érezzük önmagunkat és a másik szemét. So really the source of spiritual power is one that we call God or Allah or higher power. There's a variety of names for this. A erőforrásának több nevet lehet adni, lehet azt mondani, hogy ő Isten, ő alak, ő a legfelső forrás, a legmagasabb forrás. Or you can say supreme being or universal power. Mondhatjuk, hogy azt, hogy az univerzális erő, vagy a legfelső lény. So different people have different words, but it's referring to the same one. Különböző emberek különböző néven szólítják őt, de ugyanarra az egyre gondolunk. So some people say there's only one God, or God is one. Van, aki azt mondja, hogy csak egy Isten van, vagy hogy Isten az egy, az egyetlen. Human beings, there's, I don't know, coming up to 8 billion. Emberi lény, nagyon sok van, talán megközelítjük most már a 8 milliárdot. And you know if somebody's a human being, or if they're not a human being, then it could be an animal or something like that. Tudjuk, hogy valaki egy emberi lény, vagy hogy nem egy emberi lény, hanem egy állat. But God, there's not many of them, there's only one. De Istenből nincs több, az csak egyetlen. Now the question is, how do you recognize that one? A kérdés az, hogy hogyan tudjuk azt az egyetlent felismerni. It's quite difficult. Ez igen nehéz. Because God doesn't have a body. Mert Istennek nincs teste. Is that right? Ez így van? So, you know, can you recognize somebody who doesn't have a face? Fel tudunk valakit ismerni, akinek nincsen arca? You know, so it's a bit difficult. Ez egy kicsit nehéz. So this is why we think about, well, what exactly am I, first of all? Tehát ezért van az, hogy először is meg kell kérdezni önmagamtól, hogy ki vagyok én valójában. We say, this is my face. Azt mondom, hogy ez az én arcom. But who is the owner of this face? De ki ennek az arcnak a tulajdonosa? Well, me, I'm the owner. Én vagyok a tulajdonosa. Who is that? De ki az az én? No idea. Ötletem sincs. You know, so we usually avoid thinking about such things. Tehát ezért mellőzzük, hogy ilyen dolgokon gondolkodjunk. But sometimes it comes up. Who am I anyway? De ennek ellenére néha fölmerül a kérdés, ki vagyok én valójában? Sometimes people think, you know, life is so terrible, I think it's better if I die. Néha az emberek azt mondják, az élet olyan borzasztó, hogy jobb lenne, ha meghalnék. Isn't it? They think like that. They get De vannak, depressed. akik így gondolnak, így gondolkoznak. There's a lot of people who are feeling that way. I was reading in the newspaper that 250,000 English young people are wanting to die. Olvastam az újságban, hogy körülbelül 4 millió fiatal meg akart halni, vagy meg akar halni Angliában. And the reason is because they're unable to get employment. És ennek a fő oka az, hogy képtelenek munkát találni. That's a lot of people. És ez nagyon sok ember. And we hope they won't do that. Reméljük, hogy nem teszik meg. Well, they're thinking like that. De mégis így gondolkodnak, hogy jobb meghalni. So that means when the spirit has a lot of difficulty, it wants to go. Amikor a szellem nagyon sok nehézséget tapasztal, akkor egyszerűen el akar menni. Because whatever's going on around, it's unbearable. Mert mindaz, ami körülötte történik, ez számára elviselhetetlen. It's not your body that is feeling that way, that's really your soul. De nem a test érzi ezt, hanem a lélek. So I think that somebody who's feeling like that would really benefit from getting some strength from somewhere out there. Egy ilyen valaki számára, aki így érzi magát, különösen nagyon hasznos és nagyon fontos, hogy kapjon erőt onnan.
Normally you don't think of England as the worst place in the world. Ugye Angliára nem úgy gondolom, mint a legborzasztóbb hely a világon. It might be worse in Liberia or Syria. Lehet, mondjuk a legrosszabb talán mostanság Szíria, igen, vagy Libéria. It's not very difficult to die over there because it's all over the place. Ezeken a helyeken nem nehéz manapság meghalni. But the desire to die or the will to live, that is in the soul. Tehát az a vágy, hogy valaki éljen, vagy az, hogy meghaljon, az a lélekben van. And the soul, they say, the soul is immortal. Azt It can't mondják, die anyway. azt mondják, hogy a lélek az halhatatlan, tehát nem tud meghalni. Right? The soul is immortal, is that right? Ez igaz, hogy a lélek halhatatlan? And eternal. És örökkévaló. Maybe a bit tired. Lehet, hogy kicsit már fáradt. But still, you cannot actually die. De ennek ellenére nem halhatunk meg. But if you're really tired, then you definitely need some power. Ha valóban fáradtak vagyunk, akkor erőre van szükségünk. If you would be a mobile phone, like we have all these mobile phones around me. Tehát, hogyha van egy mobiltelefonom, most körülötte sok mobiltelefon van. But they're not making phone calls, they're practicing to be recorders. Everything De most nem azért vannak is ezek itt, hogy most meg telefonáljunk, de hogy fölvegyük az előadást. But anyway, eventually they're going to run out of power and then you're going to have to plug it into the wall and get some power in it. De amikor lemerülnek ezek a telefonok, akkor újra föl kell őket tölteni. So in a way the same thing happens to the soul. You get really worn out and depleted and weak, and then you need to plug in and get some power so that you can come alive again. Tehát ugyanezt történik a lélekkel, hogy egy idő után teljesen lemerül, és újból föl kell tölteni, rá kell kapcsolódni a forrásra. So actually plugging in is called having a relationship. Tulajdonképpen ezt a rákapcsolódást hívják kapcsolatnak, személyes kapcsolatnak a forrással. You have a relationship and a connection. Van egy kapcsolat, egy ráhangolódás, egy rákapcsolódás valamire. So you have a connection, you put the two things together so that something, some energy can flow through that connection. És ezen a kapcsolaton keresztül, az összekapcsolódáson keresztül valamilyen energia elkezd áramolni. So what we're trying to do here is plug in our soul to the source of power. Amit itt megpróbálunk gyakorolni, hogy önmagunkat, a lelket összekapcsoljuk a legfelső forrással. I think we need a wireless connection. De ez egy, hogy mondják, drót nélküli kapcsolat. And of course, in technology is very helpful for spirituality because it's very subtle. So in technology, a wireless connection, you have some kind of a, like a radiation going on. Ugye a technológia manapság nagyon-nagyon hasznos, mert nagyon sok szubtilis dolog történik abban is. Tehát a drót nélküli kapcsolatban áramlatokat, mit használnak? Radiation. Well, you have a Bluetooth connection. Sugárzást, igen. Okay, sorry. Bluetooth, what a strange name for a wireless connection. Ez a Bluetooth például, amit használunk, milyen furcsa név, azt mondja, hogy kifejezés. But anyway, you understand it because you have to deal with these technical items. De hát megértjük, hogy ez hogyan működik, mert ezeket a technikai eszközöket használnunk kell. And if your phone dies, it won't work anymore. És hogyha a telefonunk meghal, akkor többé nem működik. So the only thing you're interested in is where can I plug in my phone? Where is my charger? Ez az egyedül dolog ilyenkor, ami érdekel minket, hogy hol tudom újból föltölteni a telefonomat. So a worn out, tired, exhausted and depleted soul is feeling the same thing. És ugyanígy működik a léleknél, és amikor teljesen le van merülve, kimerült, elfáradt,
But when you're a soul and you don't know where is the source of power or how to plug in, that's a very problematical situation. De ez egy nagyon problematikus szituáció, mert a lélek nem tudja, hogy mire kéne rákapcsolódnia, hol kellene önmagát bedugnia. So actually our wireless connection is the power of thought. Tulajdonképpen ez a drót nélküli kapcsolat, az a gondolatokon keresztül teremtődik meg. Thought. Have you ever seen a thought? Valaha is láttunk egy gondolatot? You keep creating them, but you've never seen them. Igen, folyamatosan teremtjük a gondolatainkat, de nem látjuk azokat. You say, oh, I have a thought. Igen, van egy gondolatom. Somebody says, okay, what is your thought? És akkor másik megkérdezi, hogy oké, na akkor mondd el, mi ez a gondolat. They don't say, where is your thought? Nem azt kérdezi, hogy hol van az a gondolat. Because you couldn't tell them where it is, but you could say what it is. Mert azt nem mondhatjuk, hogy hol van a gondolat, hanem azt tudjuk elmondani, hogy mi az a gondolat. It's an idea. Ez egy ötlet például. Which came into your mind. Valami felmerült a tudatunkban. Have you ever seen your mind? Valaha is láttuk a tudatunkat? Where is your mind? Hol van a tudat? Oh, I don't really know. No idea really. Még ötletem sincs, ugye, hogy hol van a tudat. The neurosurgeons have been looking for the human mind and they haven't found it. Ugye az sebészek, az orvosok kutatják, hogy hol lehet az emberi tudat, de még nem találták meg. There are many signs of it, but itself they can't find. Nagyon sok jelzés van, de ennek ellenére, meg tudós is van, aki keresik, de nem találták még meg. And it's because a mind is not a physical thing. Azért, mert a tudat nem egy fizikai dolog. Using physical methods, we can only find physical things. Fizikai módszerekkel csak fizikai dolgokat tudunk felfedezni. But we all think thoughts. De mi mindannyian gondolkodunk, gondolatokat teremtünk. So you can actually orient your mind this way or that way. You can focus your mind. Képesek vagyunk arra, hogy irányítsuk a tudatunkat, fókuszáljunk a tudatunkkal. If I say to you, do not think about a green apple, what will happen? Ha valaki most azt mondaná nekünk, hogy ne gondolj egy zöld almára, akkor mi történne? Immediately you get a picture of a green apple. Abban a pillanatban egy zöld almára gondolnánk. So the mind is such a strange thing. If you say do it or don't do it, it's the same thing. A tudat egy nagyon különös dolog. Azt mondjuk neki, hogy tedd ezt, vagy tedd azt. How many people have told you, don't be stupid? Hányan mondták már nekünk, hogy ne légy ilyen őrült? Do you become stupid like that? És mi valóban őrülté válunk? It's a really strange thing. Once you realize how the mind works at least, do it or don't do it is the same thing. Amikor felismerjük, hogy a tudat hogyan működik, akkor ugyanezt történik akkor, amikor azt mondjuk, hogy tedd ezt, vagy ne tedd ezt. So the mind doesn't care, positive, negative, doesn't make any difference. A tudat számára nincs különbség, nem foglalkozik azzal, hogy valami pozitív vagy negatív. So, if I would tell you, do not think about God, what happens? Hogyha én most azt mondanám nektek, hogy ne gondoljatok Istenre, akkor most mit csinálnátok? Well, your mind will get a bit confused because you don't know how to think or not think about God, is that right? Kicsit talán megzavarna benneteket, mert nem tudnátok, hogy is kéne nem gondolni Istenre, vagy Istenre gondolni. It's a very strange instruction, do not think about God. Ez egy nagyon-nagyon különös instrukció lenne, ha azt mondanám, hogy ne gondoljatok Istenre. Your mind cannot deal with that sentence. Ezzel a mondattal nem tudna megküzdeni, nem tudna megbirkózni a tudat. Is that right? Ez igaz? Helyes? And if I say, think about God, well, it's not much better. De az sem jobb, hogyha azt mondom, hogy gondoljatok Istenre. You'll say, how, what am I looking for here? Where's the image? I don't have an image. Azt kérdezitek, hogy de hogyan, nincsen egy kép más előttem, mi az, mire kéne gondolnom. But you can think about energy, right?
De képesek vagyunk arra, hogy egy energiára gondoljunk. Right? Because we have electricity, at least we can think about that. Például ismerjük az elektromosságot, arra tudunk gondolni, mint energiára. Of course, electricity is also a bit invisible. Az elektromosság is láthatatlan. But if you touch it, you'll know about it. De hogyha megérintjük, akkor garantáltan tudjuk, hogy van, létezik. You know, so there are things that you can't see but you can feel. Vannak dolgok, amit nem látunk, de mégis érzünk. And so God is something like that. Isten is valami ilyesmi. A person without a body. Egy személy test nélkül. Not a human being. Nem egy emberi lény. Non-human, right? Tehát nem emberi. Benevolent. Jótékony. Right? Capable of giving you power. És képes arra, hogy erőt adjon nekünk. Which you want. Olyan erőt, amit mi akarunk. So, you need to make contact. Tehát ehhez meg kell teremteni a kapcsolatot. With your mind. A tudaton keresztül. So, now, how do you do that? Tehát akkor hogyan tudjuk ezt megtenni? First of all, where is God? Tehát először is hol van Isten? And now, if someone who doesn't have a body, do they need a location? Ha valakinek nincsen teste, akkor szüksége van egy helyre. Well, you are somewhere. You are somewhere. Tehát valahol vagytok. And when you're dead, are you nowhere or are you somewhere even though you're dead? És amikor meghalunk, akkor sehol nem vagyunk, vagy valahol vagyunk. You know, because when somebody dies and they say, okay, they're gone, but gone where? Akkor azt mondják, hogy valaki meghalt, tehát elment, de hova ment? You know, hopefully gone to heaven, but maybe gone to hell, you don't know. Remélhetőleg a mennyországba ment, de lehet, hogy pokolba ment. But where is that? De akkor hol van az a mennyország, vagy éppen a pokol? You know, you sort of look up, you know, it's somewhere up there. Azt gondoljuk, hogy valahol fönn van a mennyország. If you're here or if you're in Australia, you're still looking up, but it's the other way. Ausztráliában is fölfele néznek, de mégis másfele néznek, hogyha földrajzilag nézzük. So it's kind of out there beyond, somewhere beyond. Tehát igen, valahol kint, valami mindenen túl. So you've got some idea, there's an energy, it's beyond, and it'll give me strength. So you've got something. Tehát most már van valami elképzelés, hogy ő egy energia, mindenen túl van, és erőt ad. Now they also say God is light. Azt is mondják, hogy Isten a fény. Have you heard that? Hallottuk már ezt a kifejezést? So you've got something, at least you know there's a light. Tehát van valami, amiről tudjuk, hogy olyan, mint a fény. It's also called love. Őt hívják a szeretetnek is, and peace. és békének. So you've got power, love and peace and light, so you've got something. Tehát ezeket a dolgokat már felismerjük, szeretet, béke, fény, erő. And you can only make contact with your mind. És csak a tudaton keresztül tudjuk megteremteni vele a kapcsolatot. Because it's out there somewhere. Mert ő valahol van, innen távol el, messze. So you've got a little bit of a map. Sorry, once again. A map. You have a map. Ja, szükségünk van egy térképre. You see. So we're getting somewhere. Tehát, hogyha valahol el akarunk jutni, akkor szükségünk van arra a térképre. Now your soul is also light. A lélek is fény. Is that right? Ez igaz? Ez így van? Point of light. Egy fénypont. Some people say spark of life. Azt mondják, hogy egy olyan, mint egy ilyen csillag. So we're talking about the self being on the same dimension as God once you are not
identifying as a physical body. Amikor önmagunkat nem azonosítjuk a fizikai testünkkel, akkor azt mondják, hogy a lényeg ugyanabban a dimenzióban van, mint maga Isten. So, if you want to make contact with God, first you have to make contact with yourself as a light. Tehát, ha Istennel meg akarjuk teremteni a kapcsolatot, akkor először is önmagunkkal meg kell teremteni a kapcsolatot, a fénnyel. And then with your mind, which is also an energy, go to that light. És a tudattal, ami szintén egy energia, el kell menni hozzá a másik fényhez. What is the speed of thought? Mi a gondolatnak a sebessége? It's instant, right? Az rögtön megtörténik. So the moment you think, I'm the light, that's the light, and you go, you connect. Abban a pillanatban, hogyha arra gondolok, hogy én a fény vagyok, és azzal a másik fénnyel megteremtem a kapcsolatot, ezzel a gondolattal meg is történt a kapcsolat. So it's a journey. Ez egy utazás. But it's also an instant connection. De egyben egy azonnali kapcsolat is. What is lightening? Mi a fényesség, a meggyulladás, vagy vilámlás, megvilágosodás? Yeah, it's an electric current that comes from the sky and comes akkor down nincs csak a here. villám, mert ez az égből jön. So, but you could also go from down here to up there. De innen is tudjuk, hogy az ott fent van. And that's also called meditation. És meditációnak is lehet nevezni ezt a dolgot. You become your own light, and then you connect with that light, and you hold that contact like a police helicopter with a searchlight holding on to some criminal. Tehát amikor a helikopteren keresnek valamilyen bűnözőt, és ráirányítják a bűnözőre, vagy arra a helyre, ahol keresik az embert, a reflektort, ez ugyanígy történik, amikor a fényt ráirányítjuk arra a másik fényre. We have a lot of technology, military technology for locking on. Tehát nagyon sok olyan hadászati technológia van, amivel ezt meg tudják tenni. Right? If you want to shoot down an airplane who's 7 miles in the sky, like recently somebody did that. Tehát például most ugye nem olyan régen történt pont Ukrajnában, hogy lelőttek egy gépet, ami 7 mérfölddel arrébb volt. Remember there was an airplane and then it got shot down? Emlékeztek, lelőttek egy repülőgépet a földről. It was 7 miles, that's about 11 kilometers up. That's difficult to shoot, you know? Ami 11 kilométer, a 7 mérföld az nagyjából 11 kilométer. So you have to have a lock-on technology to do that. Ehhez egy különleges technikára van szükség, hogy ezt meg tudják tenni. Then it's very easy. És akkor, hogyha rendelkeznek ezzel a technikával, ezt nagyon könnyű megtenni. So that is for some aggression, but you know, you can use something very similar to lock yourself on to God. Ez persze egy agresszió, de ezt meg tudjuk tenni Istennel, hogy összekapcsolódunk vele. That's plugging in. Tehát rá hangolódunk, rákapcsolódunk. So you're creating like a kind of a line of light between your light and God's light, so that the power can come down like an oil pipeline. Tehát a két forrás, a két fényforrás megteremti a kapcsolatot, és olyan, minthogyha olajkútból jönne az olaj. Tehát abból a forrásból, minthogyha jönne az energia. So should we try that? Megpróbáljuk most? A little bit of meditation? Egy kis rövid meditációval. Okay, so I'm going to speak out a few thoughts, and Agi's going to give me a little bit of music. And just for about 3 or 4 minutes, we'll see if we can do that. Ez kb. 3-4 percig fog tartani, és egy-két gondolatot el fog mondani közben, nagyon hal zene fog szólni, és próbáljuk meg, hogy sikerül-e
ez a kapcsolat. Is it okay? Ez így rendben van mindenkinek? Okay, we'll try that. Akkor most megpróbáljuk. So first of all, you have to sit comfortable. Először is üljön mindenki kényelmesen. And then you start to turn your attention within. És kezdjétek a figyelmeteket befele fordítani. And your soul is sitting in the middle of your forehead. A lélek a homlok közepén ül. And so you imagine yourself as a light. Képzeljétek el magatokat, mint egy fénypont. In the middle of your forehead. A homlok közepén. I think the music can be down, down, down. We don't need too much music. Yeah. So this music just helps you to relax and go inside. A zene csak abban segít, hogy egy kicsit megnyugtassuk önmagunkat. So just imagine this tiny, beautiful star in the middle of your forehead. Csak képzeljük el ezt a gyönyörű csillagot a homlok közepén. That's me, the soul. Ez vagyok én, a lélek. And then from your soul, create a line of light that's going straight up to the sky. És én a lélek megteremtem a fénynek ezt a sugarát, ami fölfele megy az ég felé. And that line goes all the way through space. És ez túlmegy az űrön. And you cross to the other side, to another reality. És belépek egy másik realitásba. Which is completely made of light. Ami teljesen fényből van. You're very steady and still. Nagyon nyugodt és stabil vagyok. And your line of light goes to a beautiful light over there. És ez a fénysugár elér egy nagyon gyönyörű fényt. And you find yourself surrounded by love. És érzékelem, hogy csak szeretet vesz körben. You can't feel anything else except perfect love. Semmi más nem érzek, csak a tökéletes szeretetet. You are inside the light. A fény belsejében vagyok. And it is deeply peaceful. És ez mélyen béketeljes. You can feel the energy. Érzem az energiát. The energy starts to come through your white light pipeline. És ez az energia kezd áramolni. Feel the energy coming into your being. Érzem, hogy az energia elér. You're filled with that light and that love. Fel vagyok töltve ezzel a fénnyel és ezzel a szeretettel. You feel all your tension and anxiety melting away. Érzem, hogy minden feszültség, minden idegesség elszállt. And you're just drinking the light. És csak a fényt iszom. You're feeling the power coming into yourself. Érzem, hogy az erő belém hatol. It comes in as light. Egy fényként ér el hozzám. And you just let it come in. Engedem, hogy jöjjön. Just soak it in.
Most nagyon lágyan újból összekapcsolódom a testtel, visszatérek ebbe a szobába, és magammal hozom ezt az erőt. Gently let yourself be back in everyday reality. És most nagyon lágyan visszatérek a mindennapok realitásába. So that was very easy, right? Ugye ez nagyon egyszerű volt, nagyon könnyű volt. Was it easy? Könnyű volt? You can do it anytime. Ez bármikor meg lehet tenni. Plug in this way. Összekapcsolódni. So I'm looking, our time has almost disappeared, so Az idő nagyon gyorsan have eltelt. time limitations. Sorry, We have time limitations. we have time for... Nothing. Nem maradt semmi idő. But did anybody have a very burning question? De valakiben van valamilyen égető kérdés, amit fel szeretne tenni? Are you still up there? Vagy még mindenki ott fent van? It takes time to come down. Igen, időt vesz igénybe, hogy újra lejöjjön az ember. But anyway, this is really the method that we use. Obviously it's very subtle and it takes time. And there are many things to learn about it, which is why we have the meditation center here. Természetesen ez egy nagyon szubtilis módszer, és ezzel kapcsolatban sok mindent meg lehet tanulni, ezért vannak meditációs központok. So thank you all very much for coming this evening. Ezért nagyon köszöni, hogy eljöttetek ma este az előadásra. Shanti. És Om Shanti.